Tehát ugye évtizedekkel ezelőtt olvastam először olyat, de szó szerint évtizedekkel ezelőtt, hogy ilyen összeesküvés elméletnek mondott, hogy a világban be akarják vezetni az egységes diktatúrát, vagy legalábbis ahol lehet. Tehát ugye ehhez ugye azt kell majd csinálniuk, ugye azt írták régen, hogy bevezetni először ilyen uniókat a világ különböző pontján, tehát például Európába, Ázsiába, Afrikába, Amerikába, és amikor ezek az uniók készen vannak, akkor ugye az uniókat majd össze lehet vonni, és akkor lehet egy világdiktatúrát bevezetni. De ugye akkor lehet ezeket összevonni, hogyha már azokban az uniókban a diktatúra lenne. Tehát ezt nem most olvastam mostanában, hanem ez, hát ugye a 90-es években olvastam erről. És ezt ugye már tervezik, azt is olvastam, hogy ezt tervezik az 1800-as évek végétől. Ilyen háttérhatalmi, tehát gyakorlatilag ez egy tanulmány volt egy igen gazdag ember részéről, az írta ezt a tanulmányt, meg is volt nevesítve, hogy kicsoda, és hogy lépéseket tesznek, tehát összeültek már réges-rég ezzel kapcsolatban, hogy lépéseket tegyenek, hogy ez a tanulmányt megvalósítsák. De ezt mondom, nem most olvastam már, ezt a 90-es évek második felében. És akkor ugye az ember még könnyen mondta azt, hogy hát ez egy összeesküvés elmélet, ez ebből úgyse lesz semmi. De mintha elfelé mennénk, nem? Megvannak az uniók? Hát majdnem megvannak, mert még nincs meg mindenütt, de Európában már van, csak nem minden ország benne van, kivétel Albánia, mert azokat is akarják csatlakoztatni, stb. Stb. Tehát szépen Ázsiában már van valami unió, Afrikában egyértelműen van, Amerikában van, de még az se teljes, mert még mit tudom én, nincs meg a teljes amerikai unió, ugye, még az észak-amerikai unió sincs meg. Tehát, de Európában ott gyakorlatilag teljesen megvan az unió. És ha megnézitek, mondhatjuk azt, hogy itt a fejlett országok közül, hát Európában vannak legrégebbi országok, tehát nemzetállamok. Hát Amerikában már nincsenek, hát gyakorlatilag Kanada az nem nemzetállam, ott tehát már a sok nemzetiséget összefogták, az USA-ban még inkább a sok nemzetiséget összefogták. Ugye Mexikóban gyakorlatilag ugye ott sem volt sose nemzet, tehát ott nem volt nemzet, mert a nemzeteket kiirtották, mert a nemzetek az indiánok voltak. Ugye nemzetek ott már nincsenek, mert ott már ilyen kutyulék nép van, azt arra nem lehet mondani, hogy nemzet. Nem tudom, tudjátok-e, hogy mikor megszavazták, hogy az USA-ban milyen legyen a nyelv, tehát az állami nyelv, akkor majdnem német lett? Azt nem tudom, tudjátok-e? Tehát, hogy majdnem német lett, tehát gyakorlatilag mondhatjuk azt, hogy szinte az USA-ban majdnem annyi német volt, mint angol. Érted? És hát ugye az nem nemzetállam, ahol kismillió nemzet él egy régión belül, az nem tud nemzetállam lenni. Tehát ott ugye Észak-Amerikában nincs nemzetállam, tehát egyik országban, és ugye ott van 3 ország, az kész, ott nincs nemzetállam. Tehát nemzetállamok a világon máshol tudnak lenni, Amerikában nem. És ugye első dolog, ebben a tanulmányban az is benne volt, hogy az első dolog a nemzetállamok megszüntetése. Mert a nemzetállam az, ami igazából akadálya a globalizációnak. Mert ha nemzetállam van, akkor van olyan, hogy otthon. Érted? Tehát az otthon az pedig az, ahol leélted az életed, vagy ott, ahol születtél, érted? Az az otthon. De ott nincs otthon, ahol elérik az embereknél azt, hogy kénytelen költözni, mert azon a területen már nincs munkája,
érted? Mert elintézik azt, hogy ne legyen munkája, nem költöznie kell, és akkor az otthon az egyszer itt volt, ott van, amott van, és nincs otthon, ami azt jelenti, hogy nincs hovatartozás, értitek? Így van, hontalan lesz, mert nincs hovatartozása, mert nincs röghöz kötöttsége, mint a nemzetállamokban lévőknek, érted? Nincsenek gyökerek, így van? Hát most gondolok bele, hogy Amerikában milyen gyökerek vannak, mikor a nép 99%-a az bevándorló. Ha éppen nem most vándorolt be, akkor mit tudom én, 20 éve, vagy 50 éve, vagy 100 éve, vagy 300 éve, mindegy, érted? Akkor is bevándorló. De itt, ha megnézzük, ugye mondjuk a mi őseinket, akkor az is legalább az egyik ősöd itt lakott, érted? Hát legalább végig tudod követni, hogy legalább az egyik ősöd az Magyarországon élt, vagy ha nem ezen az új Magyarországon, akkor a régi nagy Magyarországon élt, most részletkérdés. De az mégse akkora terület, mint az USA, gondold végig, hogy az USA-ban ott szanaszét költöznek az emberek, mert fogja, és mivel elérték az embereknél, hogy féleszűek legyenek, tényleg, mert akkor lennének egész eszűek, hogyha az életüket maguk irányítanák, és úgy élnének, mint mondjuk a háború előtt, hogy a családok 80-valahány% az önálló életet él, tehát vagy saját földön dolgozott, vagy saját állatokat tartott, vagy volt valami kis boltja, vagy valami kis ipar, amit működtetett. Tehát ugye ezen a 4 területen, de saját, a mai értelmezésben családi vállalkozásuk volt, vagy magánvállalkozásuk volt. Ami azt jelenti, hogy akkor eszesek voltak az emberek, és nem költöztek, mert az a vállalkozás, ami ott volt, az oda kötötte őket, érted? Tehát az én nagyapám az egyik, az cipész volt, magánvállalkozó a mai értelemben, a másik nagyapám az meg földműves. Saját földjük volt. Jó, nem nagy, mert mit tudom, 20 hektár, de ez egy dolog. Tehát lényeg az, hogy gondold végig, tehát elérték először is az embereknél azt, hogy alkalmazottá váljanak. És amint alkalmazott valaki, kiszolgáltatott az alkalmazotti létnek. Tehát például valaki dolgozik mondjuk egy cégnél, akár egy nagy cégnél, ahol akár több ezer embert foglalkoztatnak, és azt mondja holnap az a nagy cég, hogy na, akkor én kiköltözöm Indiába. És akkor több ezer ember, már is munkanélküli. És hol helyezkedik el utána? Hát sehol a környéken, érted? Fogja és el kell költözni, ami azt jelenti, hogy el kell hagynia az otthont. Tehát az otthon adja a gyökeret, és úgy van egy szabály az élettel kapcsolatban, ez egy életszabály, általános szabály. Hogyha elszakadsz a gyökereidtől, akkor nem leszel boldog. Legalábbis tartós boldogság olyan nem létezik annál, aki elszakad a gyökereitől. És ugye a gyökér az 2. Az egyik az a szüleid a gyökered, a másik pedig a hazád a gyökered, érted? Ahol születtél, az a gyökered. Érted? Én Budapesten születtem, én most is Budapesten élek. Tehát én a gyökeremtől nem szakadtam el. Oké? És gyerekkoromtól én Budapesten élek. Tehát ugye az a gyökér, hogyha azt a területet, azt a nemzetet, érted, nem hagyod el. De mondom, Amerikában persze könnyen vannak, hát ott mindenki bevándorló, ott nincs nemzet, ott nincs gyökér. Érted? Ott nincsen. És ugye ahhoz, hogy meg lehessen valósítani a globalizmust, ahhoz a nemzetállamokat kell felszámolni. Ez az első lépés. Ezt gyönyörűen leírták, mondom, az 1800-as évek végén valami nagyon gazdag, szupergazdag ember írta ezt le. Utána tudsz nézni a neten, meg tudod találni. Érted? És gondold végig, hogy vajon efelé megyünk? Hát most már valaki azt mondja, hogy ez összeesküvés elmélet, az hülye, érted? Szó szerint. Az ilyen csökkent agyú. Arra meg csak azt lehet mondani, hogy hülye.
de nem összeesküvés elmélet,